Arany János, Tóldi, második énekünk. Így vesződék Miklós nyers halagos húban, de van drága dolog ott a nagy faluban. Tán kigyúlt a ház, és úgy füstöl a fémét. Nagy kulcsra szönget a kutmél a törvény. A maradt szírít, borjú bárány vége, apró marhanyáj közt van szörnyű ítélet. Fehér cserét közt a betegselomba, holmi kis vásárnál népesebb a konyha. Egy cserét vizet tesz fél a kutyúdébe, egy a forra tűzön, és nem fél a bőrébe, akkor a Barófi gyorsan belemártja, tollait letölti, bocskorát terántja. Van ki a kis bárány férfi izadástól, itt bundáját lerántja, mégpedig írástól. Van ki a vét, hogy pénzű nyulat szalonnázza, hogy csöpögi az ittó ösztövér csontváza. Másik a malacot láng felett hintája, bőri tészfokával, bőri borotvája. Bort csobolyóba, a kesketömlőbe, kenyeret zamos, mint fatekenőbe. Mit jelent egy úrvó gyászos özvegyházban, hol a dínomlánom régen volt szokárból? Tordi Lőrincnének bostonyi a borja, ennyit őjének hozta így a sorja. Tán megunt a gyászos özvegysége ágyán, s más mutatta élete fonnyadó virágát. Nincs halott itt a Tordi Lőrincnének, napja sem derült fel úgy mennyegzőjének. Másért sütnek, főznek, másért lakomáznak. György van itthon, elsőszülötte a házban. Tordi György nagy úr volt, sok becses marhája, kincse volt temérben, s arra büszke mája. Sok nemes vitéze, fegyveres szolgálja, sok nyerítővének nagy cselekutyája. Látogatni jött most 40-et magával, renyhe sáska népnek pusztító fajával, észak-észazonnal. Ebben ölenni, másfelé magának tarsolyába tenni. György az édesanyját idegen köszönték, bár ez a lelkét is majd elébe önték. Hát a másik hol van? Kanyarodva kérni. Senki sem hinné, hogy kedves öcsét kérni. Szénát volt szegényke, fűn a béresekkel hívatom. De György úr azt mondja, nem kell. Nem kell. És e két szó úgy esik anyjának, mintha szívében nagy kést mártanának. Nem kell. Így azonban kelletlen hívatlan, a fiú betoppan. Szíve égő, katlan bársejét még most is fúrja és faragja, szégyenítő fúrja, pusító haragja. És mégis mindamellett, mi Isten csodája? Mégis az okot sem érti. Lelke gyűlöltségén erőt vesz valami, valami, nem tudom én azt kimondani. Amit Györgyöt Miklós meglátja, akaratlanul karját ölésre tárja, de az eltaszítja testvérét magától, ő is elfordul el, jó atya fiától. A szegény anyát könyvtolul szemébe, őszívű fiának sírva lépelébe. Reszkető anyagkal kezefejét durván, ott reménykedik, de György korfolja durván. Úgy, anyám, kecsegted ölveli evedet, óvja, kúvó szétő drága gyermekedet. Márcsa, tejbe, vajba, mit se kémélj tőle? Majd a kajankó válik úgy belőle. Most van a dandárja réten a munkának.
de nem fűlik fog a hozzágazdának. Mint kopó megérzi a zsíros ebéd, az tővel, hegyel összehagyja a cselédet. Így szirattad mindig, én ha mondtam néha, nem válik belőle semmi, csak nagy léha. Most tehet ablakba húsa és kövére, szépen ő naponként anyja örömére. Szól a György, kitoldál szólt egy kacaljat, melyre felhúg Miklós tompa hosszú jajja. Átok és hazugság minden íge szádba, egy betű valószínű Tordi György a vádba. Jól tudom, mi lappangokrodnak meg este. Úgy szeressen Isten, mint ahogy engemet te. Rossz vagyok parasztnak, rossz vagyok vitéznek, véresek köztis tő szudas csihésnek. Forrtét, hogy más is más veled egy tálba, vesztenél, ha tudnál, egy vizes kanálon. De, hogy senkinek lábalak ne legyek, nem bánom én, igen, akár ma elmegyek. 100 mérföld a világ, erre is, arra is. Nem bánom én, igen, elmegyek én ma is. De ami az enyém, azt elviszem innen, ott kibátja a tüstét, ami engem innen. Add ki a jussam, pénz, paripát, fegyver, azon túl, Isten áldjon minden ember. Itt a juss körül. Nem mondd, hogy ki nem adtam. Járt, s arcú csapja, Miklós szitú csak. Tóldi Miklósnak sincs ám galambe péje, bosszúállás lelke költözik beléd. Szemed, mint az acél, a szikrát úgy hányja. Úgy nélkül jutott le, csontok húzok rá. György hátrán, oda van egészen, de csapásra ütőső célütése részen, mint repetszünk deszka közé kötve, ítéletnapig sem forradozna össze. Amint György éppen megrohanja, elsikolja magát, és közéig futanja. Testével takarja Györgyöt, és úgy végig. Pedig nem is Györgyöt, hanem Miklós félti. Most a szörnyű gyermek karját leereszték, fejét és szemeit gyorsan lefüggeszték. Mintha most kocsúdnék forró hideg lázból, tántorogva ment ki az apai házból. Méne elbúsulva, némán haragjába, s legyült a kudvarnak távol a szugába. A fejét tétén, tenyerébe hajtán, zokogott magába, de senki sem.